Apa tévét kapcsolnál ki? Én 8 és fél vagyok. Na, énekeljek el. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Sok ilyen szép napot! Basszus, megszámolhatatlanok van. Te sokat énekeltél. Igen, nagyon sokat. Segítszetek. Ki megye meg aztán? Én eddig azt számoltam. Piros linda! Nem kell megosztálnom, meg is fokszolom el. Nem tudom, mit Ahol csinálok. énekelnek, tehetségeket fedeznek fel. Csillag születik. Az énekiskolája. Megnyertem Már vissza. oda se kell menni. De szép, ugye? Csak nem tőle. Villant valaki. Na gyere, Zsombi, kívánj valamit gyorsan. De neki nem mondd ki. Jó, Egyszerre. Én azt kívánom, hogy Na és próbáld meg. Kívánd azt, hogy nekem sok pénzem legyen. Emily. Ügyes Kívánd azt, hogy voltál. gazdag legyek. Mindenki azt akarja, hogy ő legyen sok gazdag. Mindenki gazdag Mindenki. legyen, azt kívánta, jó? Neni! Vigyázz, mert ez meleg.